mondjuk úgy, hogy hülyét csinált magából az egész ország előtt. Először ezt mondták a Fidesznél arról, hogy az LMP képviselője még ősszel azt állította, Orbán Viktor 14 éves lánya is utazott a honvédség utasszállítóján. Demeter Márta azután közölte ezt, hogy betekintett az utaslistába. Az ellenzéki képviselő akkor azt állította, hogy a dokumentumok szerint Orbán Viktor 14 éves lányát a honvédségi gép vitte haza Ciprusról. A kormány ezt azonnal cáfolta, majd közölték. Egy katona 2 éves kislánya utazott a gépen, és csak névazonosságról volt szó. Demeter Mártát szeretnénk arra felszólítani, hogy minek után nem tud államtitkokkal, nem tud érzékeny adatokkal, jogszabályszerűen, megfelelően bánni, távozzon a Magyarországgyűlésből. Kósa Lajos, a Honvédelmi Bizottság fideszes elnöke, pedig Demeter Márta újbóli nemzetbiztonsági átvizsgálását kérte. A parlamenti eskü kötelez, nem nyilvános katonai adatot nyilvánosságra hozni. Ez egy olyan vörös vonalán átlépése, amit nem lehet következmények nélkül vizsgálni. Most úgy tűnik, Demeter Márta megbukott az átvilágításon, ugyan sem ő, sem az LMP nem mondta ezt ki, de a párt közleményt adott ki, amely szerint nem fogadják el a nyilvánvalóan politikai megrendelésre készült alaptalan megállapításokat. Demeter Mártát kerestük, de nem akart nyilatkozni. Az Alfa Hír nevű portálnak viszont már arról beszélt, hol fellebbezhet a döntés ellen. Miért mondanék le? Az ügy kirobbanása után azt mondta, nincs oka lemondani. Pár nappal később pedig az LMP társelnökének is megválasztották. Akkor arról is beszélt, hogy le akarják járatni. Ez az egész lejáratási kísérlet, ami most zajlik, ez csak arról szól, hogy valami mást elleplezzenek, és nagyon úgy néz ki, hogy tovább akarják szűkíteni az országgyűlési képviselők ellenőrzési jogosítványait, amik már így is borzasztó szűkösek. Ha Demeter Márta nem ment át a nemzetbiztonsági átvilágításon, akkor megfoszthatják a Honvédelmi Bizottsági tagságától. Ebben az esetben a jövőben nem lesz joga titkos adatokba betekinteni.